Na sziasztok emberek, én Peti lennék, és most amnéziazni fogunk. Na. Ez most az én első vidím, szóval nem biztos, hogy teljesen jó lesz, de remélem, hogy igen. Most csináltam meg a YouTube csatornámat, meg minden. És hát amnéziázni szeretek, meg minden. Mint láthatjátok, van egy pár custom sztorim, mármint egyéni történetem. És én most letöltöttem egy PewDiePie and Stefanót. Ezt megnézem, mert ezt most töltöttem le, és nem tudom, hogy ez mi. Na, kidobott egy ilyen mappon. Miniatűr lámpás. Olajok. Jó, olajom megvan. Nincs itt sem. Láthatjuk, itt van a főgonosz. Nagy italok. Mint láthatjuk. Itt van egy lovag. Gyönyörű szép. A főgonosz. Nézzük, hogy itt mi van. Itt van egy disznó, nézzétek. Ez a második főgonosz. Helyett semmi. Nem baj. Nézd meg a kis disznót. Na akkor menjünk most. Na itt a nagy disznó, ott van a kaszásgyilkos, és aki eltűnt. Az is eltűnt. Disznó az hatástalanítja a cuccokat. Mi? Nem lehet kinyitni a szekrényt? Ez bug. Nézd meg. Szőnyeg, szép, véres. Akkor azt itt kinyitjuk. Remélem, ki lehet. Nem lehet. Csak dísznek van ott, hát akkor... Hát itt van egy óriás szék, mint láthatjátok. Ez nem tudom. Ez egy dob, amiből kijött egy ilyen fő ellenség. A disznóval megvédjük magunkat. Ott maradj. Nézd meg. Ma vág is. Haha. Menjél ma innen. Menjél ma. Ja. Nézd meg a főgonosz. Figyeljétek. Eltorlaszoljuk az ajtót, és nem fog tudni bejönni. Haha. Óriás. Izé. Remélem hallottok, bocs, hogyha kicsit a halka vid ide. Elég szar a mikim. De majd veszek egy újat, nyugi. Nézzük, hát itt akkor bemegyünk. Mert szekrényben nincsen semmi, amint látjátok. Ilyen kis kivonat cucc. Használtuk. Józanító bájétal. Szörnyek ellen jó. Iszunk is. Kijózanodjunk. Meg átnézzük a izéket, de ebbe általában nem raknak semmit. PewDiePie-t szerintem ma ismeritek. Ha megnézitek, Nazdani, ő szokott ilyen videókat csinálni. Úgy látszik, a tető nem jött meg. Óriási pia. Láthatjátok. Még óriási pia. Nézd meg, kijön a szörny, azt lecsap. Meg is haltam. Ilyet. Mi ez te? Mi? Hova? Mi? Ez, ja, itt a fő ellenség. Na, akkor menjünk vissza. Megnézzük azt a izét. Embergyereket. Ez egy gyönyörű. Lemaradt a tető. Full fehér, legalább rakott volna be valamit. Nem érdekes. Ajtó nem a legszebb. Hát akkor bemegyünk most az ajtón, mint látjátok. Remélem tetszik ez a vidím, mert hogyha nem, hát akkor nem. Első vidím, szóval megjegyzéseket kommentbe, ha szeretnétek. Óriás fej. Agrippának a feje. Nézzük.
Ez a map, ez mi? Kiesel a világból. Na hát ennyi is. Volt akkor nézzünk másikat. Ugye? Vagy hát inkább másikat már a következő videóban. Na ennyi voltam. Sziasztok!